Sziasztok! Ez itt az Igent mondtunk podcast. Én Varga Dorka vagyok, az igentmondtunk.hu csapatától. Ezt a podcastet úgy álmodtuk meg, hogy olyan pároknak szóljon, akik éppen esküvőszervezés előtt állnak, olyan szakértőkkel beszélgetek, olyan szolgáltatókkal, akik szívesen megosztják tapasztalataikat őszintén, tabuk nélkül. Mai vendégem Fedics Richárd, tánctanár. 7 éves kora óta a tánc az élete. Több mint 9 éve tanít, dolgozott színházi és televíziós produkciókban, láthattuk többek között a Dancing with the Stars tánckarában, teltházas előadások főtáncosaként, és országos bajnokságok díjazott versenytáncosaként is. Több száz párnak segített már megvalósítani a nyitótáncot az esküvőjükre. Számára a tánc nem csak mozgás, hanem önkifejezés és élmény is. Erről beszélgetünk ma. Szia Ricsi, örülök, hogy eljöttél. Így a mai beszélgetésünk apropója az, hogy ugye mi fotós, videós csapatként rengeteget beszélgettünk, tárgyalunk ügyfelekkel, és mindig megkérdezzük az ügyfelektől azt, hogy oké, és akkor lesz-e tánc az esküvőn, mert ugye nekünk arra külön készülnünk kell, és hát ettől mindig zavarba jönnek a párok. Olyan szinten, hogy így még nyekegnek egy kicsit, hogy hát lesz, de nem biztos, hogy akarunk, mi nem tudunk táncolni, meg így azt se tudjuk, hogy mit, meg hogy, és akkor így jutott eszünkbe, hogy akkor először veled beszélgessünk, mert úgy látjuk, hogy a pároknak ez az egyik legzavarba ejtőbb kérdés. Te mit gondolsz erről? Szia Dorka, én azt gondolom, hogy ebbe teljes mértékben igazad van, mert általában a tánctanár az utolsó szolgáltató. Szerintem utánunk maximum az ilyen fuvarosok vannak, akiket felkeresnek, hogy a helyszínről a szállodába vagy valahogy elvigyék a násznépet, szóval mindig a tánc az utolsó. És ezáltal van, hogy később is találnak meg, mint ahogy kellene. Én mindig azt szoktam ajánlani, hogyha egy pár az esküvő előtt egy fél évvel, ha megkeres, akkor még időben van. Hogyha egy 2 hónappal keres meg, akkor már nem biztos, mert hogy én azt szoktam ajánlani, hogy legalább 3 hónap kell egy esküvői tánc betanítására, pont azért, mert így akkor egy heti egy alkalommal mindig van egy rendszeres óra, és nyilván vannak olyan dolgok, mikor nem jön össze egy fogfájás miatt, vagy például volt olyan, hogy az egyik mennyasszony a lánybúcsún eltörte a lábujját, meg szóval, hogy voltak... Így van. Amit így hoz az élet. Igen, és akkor ezért pont kell egy 3 hónap a kezdés, vagy mint az esküvő előtt egy 3 hónap, hogy elkezdjük, de egy fél év kell, mert nem azért minden szolgáltató a szezonra már azért betelik. Nem, és így van, és akkor én se volt már, hogy el kellett utasítsak azért, mert már nem tudtam besűríteni a párokat abba az időintervallumba, hogy nekik most kell. Ez egyébként szerintem a legtöbb szolgáltatónál így van, mert mi is azt tapasztaljuk, hogy most így van olyan pár, aki így az esküvő előtt ilyen 3-4 hónappal keres meg minket, és hát fotós, videósként, csapatként ráadásul már ilyenkor nem nagyon van szabad időpont, tehát a jó szolgáltatók azért hamar elkelnek, és a pároknak azért így nagyjából 8 hónap, fél év azért kell, hogy így lefoglalják előre, mert különben már nagyon nehéz, pláne a népszerű dátumoknál, ami most mondjuk idén ez a 6. hó 6, 8. hó 8, 6. hó 12, és ezekre rengeteg ajánlat jön, és így csodálkozunk, hogy már tök közel vannak a dátumok, és még mindig, úgyhogy mi is azt szoktuk mondani a pároknak egyébként, hogy egy ilyen évvel már kezdjenek el szervezni, és a főszolgáltatókat már jóval előtte foglalják le, és a legkésőbb fél évvel már az összes többit is, mert egyébként lehet, hogy bajos lesz a dolog. Igen. Mi is úgy terveztük, mert nekünk is idén lesz az esküvőnk a párommal, hogy már most nekünk is még pont tánctanár van hátra, úgyhogy nem is olyan nagy baj, hogy erről beszélgetünk, és nekünk mondjuk 5 hónap múlva, nem, 5-6 hónap múlva lesz az esküvőnk, mert pont a 8. hó 8 az egyik ilyen dátuma
a legnépszerűbbek közül, úgyhogy mi is hasonló kérdésekkel vagyunk egyébként, mint a legtöbb pár, így ezzel a tánccal kapcsolatban, mert gondolkoztam egyébként azon, hogy így amikor én kicsi voltam, és jártunk esküvőkre így családdal, akkor még nem nagyon voltak ilyen megtervezett, megkoreografált táncok, hanem akkor csak így lassúztak a családdal, lötyögtek ugye egy romantikus szem, tehát nem volt erre ilyen nagy előkészület, viszont azért az elmúlt 5-10 évben ez azért úgy divatossá vált, meg egyre többen készülnek erre, valószínűleg a social világa is ebbe így erőteljesen bejött a filmek, meg kicsit túl lett most már ez így romantizálva, ezért a párokban is nagyobb az elvárás ezzel kapcsolatban, hogy így mi a tapasztalatod, mióta vált ez így ennyire népszerűvé? Hát szerintem én úgy tudom, hogy amúgy a nyitótánc az abból jött, hogy régen a reneszánsz és a barokkorban, hogy az ilyen nemesek bálokat rendeztek, és ott a főszervező lépett föl. Először ő nyitotta meg a bált, az volt az egész rendezvénynek a kezdete, és ebből ezt vették át. De nyilván régen, most ha azt mondjuk a szüleink a 90-es években még nem voltak ezek a nyitótáncok, ha azt nézzük, mert akkor én úgy gondolom, hogy alapból az embereknek is a tánctudása, a hagyomány sokkal jobban benne volt a köztudatba, ha elmentünk, bálokba jártak az emberek, most már csak diszkóba járnak. Vagy még oda se. Vagy még oda se. És a Covid óta ez szűkül ez a így dolog. van, és mivel az, hogy ők gyerekkoruk óta elmentek bálokba, és megtanultak egy táncot, vagy megtanultak keringőzni, vagy lassúzni, vagy valami, most egy mai fiatal pár nem biztos, hogy már tudja, és ezért kell is a tánctanár, mert amúgy meg kimondottan nincs elvárva, de azért mindenki számít rá. Igen, tehát, hogy azért így, ha elmész egy lagziba, azért várod, hogy mi fog történni. Igen. Szóval hogy azért kicsit tudod ilyen álszent dolog azt gondolni, hogy itt azért nem várják az emberek azt, hogy itt műsor lesz, tehát hogy azért ez valahol már elvárássá vált. Igen. Azért a legtöbb esküvőn már van, kivéve ha a pár tényleg nagyon rühel táncolni, és nagyon nem akar. De akkor is próbálnak valami más előadást, szóval tudok olyat, aki a lány hegedült, a fiú pedig gitározott a közéletbe is, és akkor nem nyitótánc volt, hanem egy ilyen nyitó ének nekik. De mindenképp van valami, amivel megnyitják. Igen, és ez például amúgy a párnak is jó, hogyha úgy fogja föl, hogy nekik ez egy közös pillanat, mert sokan pont így veszítik el a varást, mert azt gondolják, hogy hát ez már most a kötelező, most már meg kell csinálni minden. Vált, és ez egy kicsit ilyen nyomást helyez a párokra, ami nem biztos, hogy egészséges. Így van, és nem úgy fogják föl, hogy ez egy buli lesz, mikor eljárunk táncolni, akkor is ilyen kötelezőnek gondolják az elején, és én is mindig próbálom a párokra azt, hogy most gondoljatok arra, hogy ti minden héten egyszer eljöttök hozzám randizni. És akkor mi bulisan nyilván tanulunk, mert az a cél, hogy 3 hónap múlva ti egy szép koreográfiát táncoljatok el az esküvőn. De a folyamatnak nem kell ilyen feszesnek, szorongónak lenni, hanem lazán, és nem baj, hogyha nem megy az elején, akkor én mindig igyekszek olyan koreográfiát kitalálni, mindig az elején van egy ilyen tehetségfelmérő, amiben felmérem a mostani tudásukat, hogy most milyen szinten van a pár, és utána nyilván ezt próbáljuk egy magasabb szintre emelni mindig. Ha magas szinten van, akkor is kicsit ilyen maximalista vagyok ebben a szempontból. Felextrázod a párok tánctudását. Igen. Hogy mindig a legjobbat tudják adni magukból, de mindezt úgy, hogy nem görcsösen. Hát meg maradjanak közben azért nyilván önmaguk valamilyen szinten. Ez fontos szerintem, hogy így hogy ez az egész nem csak arról szól, hogy ebből egy kvázi műsor lesz, úgymond, hanem arról is szól, hogy ők közelebb kerülnek egymáshoz a táncórákon, hogy összeszoknak jobban, mint egy pár, mert hát nyilván a mindennapi életüknek nem feltétlenül, nyilván van olyan pár, aki táncos pár, és mindennapi életüknek is része, de mondjuk, ha magunkból indulok ki, nekünk nem, hogy a mindennapjaink része sem a tánc, de hogy így igazából
az ominózusabb pillanataink vagy bulik része is csak akkor, ha nagyon részegek vagyunk. Szóval, hogy így, ha magamból indulok ki, én ettől fázok rendesen, de hogy egyébként meg ez nyilván abban is segít, hogy egymás közelébe úgy oldódjanak, kialakuljon egy kis összhang. Így van. Úgyhogy ez egy tök pozitív folyamat. A barátnőm például azt mondta, ők se szeretnek túlzottan táncolni, és tavaly volt az esküvőjük, hogy nekik a legszebb pár hónap volt, még készültek a táncra. Így van. És tök jókat tudtak egymáson szórakozni, meg együtt szórakozni a felkészülés alatt. Így van, és pont most ragadtad meg azt a részét, hogy ez a lényege, hogy ha eljönnek a párok, nagyon soknál látom azt, hogy idegesen, azon versengenek, hogy kinek megy rosszabbul, mennyit hibázott, és ez pont, hogy rossz felfogás, mert akkor mindig csak azt fogják nézni, hogy melyikőjük a rosszabb, és úgymond lefele építik, aha, és nekem akkor nagyon közbe kell szóljak, úgymond nagyon keretbe kell zárjam az órát, mert akkor nem engedhetem el azt, hogy legyen poén, meg mert ők akkor mindig lehúzzák egymást. Uh-huh. És az a jó, amikor már úgy jönnek oda, hogy nem baj, hogy nem tudunk, nem baj, jó, elrontottuk, nevetünk, de próbáljunk, mintha építkeznénk a táncba is, hogy oké, ez most neki sikerült, oké, akkor ez most neki sikerült, és akkor, hogy így fölfele egy ilyen építkezés. Igen, mint hogyha legóznának, és az a lény, és ezt utána ők is elkezdik élvezni. Az ilyen pároknál látni a szemükbe is, hogy a csillogás van minden, és tényleg úgy élik meg, mint egy randit, mint ez egy közös pillanat, ez most az én időnk közösen. De lehet, hogy egyébként így ez az első alkalmon is sok minden múlik, hogy így ha ez már az első alkalommal úgy ki van mondva, hogy ez igazából nem egy kényszer, hanem ez nektek egy ilyen pillanat, és a többi, és te is tudatosan ugye úgy épített fel, hogy ezt ők így éljék meg, mert nyilván mindenki, aki nem tud táncolni, a szorongással fog érkezni egy ilyen helyre, mert azért valahol mégis számukra azért még te is viszonylag egy idegen ember vagy. Persze. És azért nem egy komfortzónán belüli helyzet az, hogy egy idegen ember előtt most mutasd meg, hogy te hogy tudsz táncolni, meg úgy egyáltalán teljesen életidegen a szituáció, tehát hogy meg tök érthető, hogy így belefeszülnek a párok ebbe, és ebből neked is kell nem kevés tudatosság, hogy ebből hogy tud őket feloldani, mert azért ez nem egy egyszerű szituáció, ez sok időt szokott egyébként igénybe venni. Szeretem így kicsit poénosra venni az órákat, pont ezért is, mert akkor látom, hogy oldódnak. Ha az egyik párnak picit nem tud annyira kibontakozni az elején, rögtön bestresszel. Úgy van, hogy a páromnak megy, nekem még nem megy az alaplépés, felédegesíti magát, és ezáltal még gyengébb lesz a teljesítménye, és pont ezért kell rögtön oldani, és akkor egy kicsit máshogy magyarázni. Pont ezért szoktam azt, hogy mindig megkérdezem, hogy mi a foglalkozásuk. Az emberek általában mindig máshol. Gyerekkorban mindig másolunk, felnőttkorban mindent meg akarunk érteni. És ezért, hogyha már a foglalkozásával kapcsolatosan mondom a hasonlatokat, hogy egy lépés, például volt egy olyan párom, aki nek a fiú tagja focista volt, és ez mindig tök vicces volt. Volt egy lépés, amit nem tudott megjegyezni. És mondom, figyelj már, a fociban nincs valamilyen mozdulat. És akkor mondta, hogy a Neymarnak ez a gól öröme. Ehhez hasonlít. Jó, mondom, akkor ezt, és megmutatta a videón, hogy néz ez ki. Mondom, gondold el azt, hogy ez kétszer Neymar, hogy kétszer kell egymás után megcsinálni, és így neveztük el azt a lépést. És mindig tudta utána. Nem volt az, hogy eltévesztette. Az nagyon jó, hogyha tudnak valamihez kötni, mert ugye a tánc nekik jelen pillanatban idegen. De ha olyan dolgokhoz, ami nekik a hétköznapban van, ahhoz tudnak kötni, akkor sokkal egyszerűbb. És ezért is sokszor a tánclépéseket, nem a tánclépés, nyilván az elején elmondom, hogy ennek a tánclépésnek, egy natural turnnek, jobbra fordulatnak, angol keringőbe ez a lépése. De utána próbálom minél egyszerűbben, jó, akkor most jön a forgásos, vagy hogyha nekik van valami olyan szófordulat, ami akár poénos is volt az óra valamelyik pontjában, akkor elnevezzük azon a szón, és akkor fontos így épül ez, hogy fel. így kilazítsátok ezt az egészet, mert
sokat hozzáad úgymond tényleg az embernek, hogy így egy kicsit így ott a humorfaktor ott Így van, van. és akkor így, ha eszébe jut, hogy ja, most ez a mozdulat jön, már nagyobb örömmel kezd neki, mint hogyha így a szakkifejezéseket használja az ember alapvetően. Mert az egy idegen, az olyan, mintha most idézőjelbe, nekünk a magyar az anyanyelvünk, és nekünk állandóan angolul kellene beszélni. Ugyanúgy nekünk a tánc az egy idegen nyelv az átlag embernek. Ezért próbálni kell lefordítani. És akkor sokkal gördülékenyebben, sokkal jobban, és látom is rajtuk, hogy sokkal jobban ki tudják magukat hozni, hogyha mindig ilyen, például vannak olyan lépések, ami nagyon hasonlít a sétához. És akkor mondom, figyeld meg, ezt most gondold el, hogy csak sétálsz, csak közben felemeled itt a kezed, vagy valami. És akkor utána nyilván még mondom, hogy jó, akkor most ugyanúgy sétálsz, csak egy kicsit forgass ki a lábad, vagy valami, és akkor ebből egy alapmozdulatból elindulunk, és utána meg lesz a táncos mozdulat, és utána az a legjobb, mikor belenéz a tükörbe, és meglátja, hogy ez most már ugyanaz, amit a Ricsi mutatott. És akkor egy sétából indultunk, és egy tánclépés, egy figura lett belőle. És ez tök jó, hogy így van, hogy így látják magukat is, és van visszacsatás, és már ha van visszacsatás, hogy nekik sikerélményük van, már az első órán is, akkor utána már sokkal pozitívabb, és már akkor itt ki is zökkentettem azt, hogy valamit elrontott, vagy valami nem ment, és akkor utána már az óra végén, vagy a további részében már egy feloldódtabb állapotban van, és már sokkal könnyebben veszi az akadályokat. És ez a bármelyik pár. És egyébként mit látsz? Tehát milyen olyan felkészültséggel érkeznek, hogy már tudják, hogy nagyjából mire szeretnének táncolni, hogy nagyjából milyen stílust, vagy van olyan pár, aki teljes mértékben kéri a segítségedet abban, hogy induljatok el? Tehát hogy szokott kinézni ennek a folyamata, hogy zeneválasztás, stílusválasztás, úgy egyáltalán hogyan kezdtek ennek neki? Általában az első konzultáción még nem mindenki, vagy vannak ilyen, hogy ez a zene, ez tetszik, vagy TikTokon láttam ezt a figurát, és akkor, hogy ilyen foszlányok vannak, de már ekkor is jó, hogyha van egy végigvezetett útvonal, amire ugye ők nem gondolnak, hogy mit is kellene még, hogy nekünk ez személyre szabott, mert én mindig arra megyek, hogy személyre szabott koreográfia legyen. Mert akkor fogják igazán megélni, hogy ez a mi koreográfiánk. Mindig azt szoktam mondani, hogy ti itt vagytok a táncosok, én csak egy mankó vagyok, hogy az esküvőtökön egy szép nyitótáncot előadjatok. Szóval nem úgy kell rám gondolni, mint egy tánctanár, hanem mint csak egy ilyen kis segítő valaki, de a ti történeteket táncoljátok el. És ezért szoktam mondani, hogyha volt olyan, amikor ha erre a zenére volt a lánykérés, vagy az első randi, vagy valamilyen jellegzetes, ami rólatok szól, az első csóknál ez a zene szólt, vagy valami, és ha azzal a stílussal megegyező, hogy például ti keringőt szeretnétek, és akkor ez a zene, ez pont keringő zene, vagy nagyon hasonlít hozzám, mert akkor azért még tudunk egy bizonyos intervallumon belül. Pont ezt akartam kérdezni, hogy azért nekünk is például van egy elképzelésünk egy zenéről, de nem biztos, hogy a táncstílusban egyébként passzol ahhoz, amit amúgy az ember szeretne. Szerintem azért sok párnál nem biztos, hogy tudják, hogy igen, hogy melyik így stílus, azt a stílust lehet-e egyáltalán arra a zenére táncolni, hogy azért ilyen típusú változtatások azért szoktak lenni, gondolom, hogy mégis ehhez egy másik zene illene jobban, vagy akkor így. Másikféle tánc típus illik, ha ragaszkodtok a zenéhez, vagy ilyesmi. Így van, és akkor ilyenkor mindig végigvezetem őket egy úton, sokat kérdezek tőlük, hogy én is nekem is kirajzolódjon, hogy mit szeretnének igazán, mert valamikor nem is tudják pontosan elmondani, és akkor pont ezekkel a kérdésekkel rajzolódik ki, hogy jó, akkor ők igazából keringőt akarnak, angol keringőt szeretnének, vagy bécsi keringőt, küldök nekik, hogyha nincs zene ötlet, akkor nekem van összeállítva, nem tudom, vagy 50-100 zene, amiből tudnak választani. Nagyon sok se jó, mert akkor a bőség zavarából
Tényleg, és egyébként mit látsz, hogy hány zene, vagy van olyan, akinél csak egy zene, vagy jobb egyébként keverni több zenét, neked mi ebből a tapasztalatod? Megint arra tudok kiukadni, hogy mit szeretne a pár. Ha ők egy letisztult nyitótáncot, egy keringőt szeretnének, akkor egy zenéből simán elég. Nem kell akkor egy nyitótáncnál 3 keringő zene. Egy zené teljesen elég, de akkor egy olyan zenét kell választani, aminek jó a felépítése. Nyilván van egy bevezetése, van egy vagy 2, vagy esetleg 3 ilyen tetőpont, és utána egy levezetés. Mert nyilván ezt a párok se tudják, és a násznép se tudja. Nem az a jó tánc, azt szoktam mondani, ami tele van emelésekkel, mert nem is biztos, hogy mindenki meg tudja egyébként csinálni. Annyira új lesz ott az a szituáció, igen, hogy úgy figyelni fogják őket, akkor találkoznak először azzal, hogy ott van a ruha, mint akadály, stb. Azért így nem ugyanaz, mint amit órán meg tudsz csinálni, biztos, hogy ott is fog sikerülni. Így van, amit egy melegítő nadrágba megcsinálunk, azt egy abroncsos szoknyába valószínűleg nem, és nem is úgy fog viselkedni az egész ruha, semmi csúszik, minden nem látja a fiú a lány lábait, szóval, hogy sok lesz a nehezítő körül. Igen, és a násznép nem tudja, hogy ez egy most nehéz figura, vagy egy könnyű figura, hanem van egy érzése, ami ez jó tánc volt, vagy ez nem volt olyan jó tánc. És ez attól függ, hogy van a koreográfia a zenére téve. Mert ha van ez a fent-lent hangsúly a zenébe, nyilván a koreográfiát is úgy kellene tenni. Szóval, hogyha egy magas pont van, akkor nyilván oda egy emelés illik. Ha egy mély pont, akkor egy döntés, egy hajlás, mondjuk például a fiú letérdel, vagy valami, és bedönti. Szóval, hogy így kell játszani a zenével. És nagyon sok esküvői táncot láttam, van egy zene, és van egy tánc, de semmi köze nincs egymáshoz, és lehet, hogy amúgy nehéz figurákat, nehéz emeléseket csinálnak benne, de mégse lesz összhangba, és ezáltal nem lesz egy egész. Például a barátnőméknek, akiknek tavaly volt ugye az esküvőjük, nem volt bonyolult alapvetően a tánc, meg full olyan zene volt, ami így sokak számára ismeretlen volt, tehát nem ezek a mostani trendi zenék, amik így általában mennek, mondjuk én ezektől eleve ki vagyok, hogy így a legnépszerűbb zenére táncol mindenki, hanem tényleg egy őket jellemző olyan zene volt, ami így sokak számára amúgy nem is mondott semmit a zene. Viszont annyira illett a párhoz, és olyan jól voltak megfogva azok a pillanatok, hogy illeszkedett tényleg a zenére, ahogy te is mondtad, illetve így hozzájuk, hogy így az látszott, hogy megvan a kapcsolat, hogy élvezik csinálni, hogy így ez számukra igazán fontos, és így elvitte a vendégeket is úgymond a flow, hogy így érezték, hogy ez tényleg úgy igazi. Tehát, hogy nem érződött ilyen mesterkéltnek, tudod, az egész, mert azért ez is sokszor átjön így erről az oldalról is nézve, hogy valami már kicsit túl van művelve, hogy erre is szerintem jó, ha figyelnek a párok, hogy így hozzájuk illeszkedjen a dolog, és úgy ott is önmaguknak tudják ezt az egészet, és ne egy ilyen produkcióként fogják fel, úgymond, talán. Akkor lesz őszinte, akkor lesz egész, akkor lesz tényleg az ő történetüknek, az ő legszebb napjuknak az a megkoronázás, mindig ezt szoktam mondani, megnyitjuk, megkoronázzuk, ezt úgy is érezzétek magatokba, hogy ne, amit az elején is beszéltünk, hogy ne ez a kötelező legyen, hanem hogy nektek ez egy pillanat, ami lehet, hogy a násznép nem fog ráemlékezni, de nektek ez az örök életetekben arra fogtok emlékezni, és sokszor kérdezik, hogy ez igazából a násznépnek szól, vagy maguknak szól, és szerintem az a jó, ha kicsit mind a kettőnek, igen, mert magunknak belül elraktározzuk, hogy ez egy milyen jó élmény, de hogyha olyan a koreográfia, akkor és szép, akkor és így össze van hangolva, akkor a násznépnek is az egy megható pillanat. És akkor ezek után szokott lenni az, hogy akkor jön a bulis rész, meg minden, a keringőből átváltunk egy ilyen bulisba, és akkor már utána a násznép is tud csatlakozni, és akkor ilyen flashmob-szerűen ő is a részese lesz, és már akkor megint a násznépnek is lesz egy emléke, hogy de jó volt a XY-nak az esküvője, mert akkor kicsit mi is benne voltunk a nyitótáncban. Ilyenekkel nagyon jól lehet.
És egyébként, amikor így hozzád fordul egy pár, akkor te egy végig szoktad őket vinni, hogy milyen típusú táncokról lehet szó, úgymond egy esküvőn, és mondjuk van a nyitótánc lehet ilyen, olyan, amolyan, illetve még lehet majd később a menyecsketánc, hogyha szeretnétek ilyen fiúlány táncolást, vagy valamit a násznéppel, hogy ezt így végig szoktad nekik mondani, hogy milyen lehetőségek vannak, és akkor ők így összepakolják, összelegózzák, hogy nekik mi a... Így van. Olyan, mintha egy ilyen ajándékcsomagot kérnének, vagy hogy így én adok nekik egy csomagot, és ők válogathatják össze, hogy milyen alkatrészekkel rakják össze azt a csomagot. És így, de ez teljesen mindig, mondom, megint az a lényeg, hogy a pár mit akar. Én egy kiszolgáló vagyok, egy segítő ember, ők kérnek valamit, és én abban nekik segítek. Ezt szoktam mondani, és hogy ez a lényege. De igen, van, mikor kérdezik, hogy szokták, milyen fajta, és akkor mondom, hogy vagy keringőből bulis, vagy hogyha van, mikor szeretnék azért, hogy tényleg legyen egy megnyitó része, hogy megvan a keringő, megvan egy meghajlás, taps, minden és akkor jön a bulis rész, amikor még az elején még mindig a pártáncol is úgy hívja be a násznépet, vagy van az a rész, ezt akkor szeretik, általában, hogyha a lányok ezt a királynős feelinget akarják vinni, hogy ők akkor meghajolnak, és hogy legyen egy befejezése annak a nyitótáncnak. Ha pedig ezt nem szeretnék, akkor simán lehet az, hogy a keringőből viccesen, mint hogyha a fiú elrontaná, vagy a lány, vagy volt olyan, hogy csináltunk egy emelést, és mintha az emelés végén becsípődött volna a fiúnak a dereka, és akkor abból utána jött a lekeverés, és jött rögtön a bulis mix, és utána a végén behívtuk a násznépet, és akkor úgy volt egy bulis rész már rögtön, és úgy kezdődött el, vagy valaki csak teljesen szétválasztja, teljesen van egy keringő, lezárás, és semmi más, vagy van az, hogy keringő, utána van a mennyasszonytánc, amikor még ugye a mennyasszonyi ruhában van, ez szokott általában a borítékos, vagy az ilyen pénzes, a forgatós tánc lenni, és utána van a menyecsketánc, amikor ilyen piros ruhában, vagy már ezben a lazább ruhában vannak, és akkor is van, aki a bulis részt arra teszi, és a nyitótánc is az a bulis rész. És akkor, mert az már ugye éjfél után igen, van. És az is már egy teljesen másik más hangulat, ott már tényleg azért mindenki elég mennyiségű alkoholt fogyasztott, és akkor már hangulatban vannak. Egyébként leginkább ezzel a fajta dologgal találkoztam a legtöbb esküvőn, hogy így ketté szedték, és igen. Akkor volt egy nagyon romantikus nyitótánc, és akkor már a bulis részén volt akár még egy ilyen koreografált rész, ahol így mondjuk akár szétválasztották fiúk, lányok csoportjába, és akkor így utánozd a vőlegényt, mennyasszonyt tánc, és akkor már mindenkiben volt annyi alkohol, hogy már így megmerjen mozdulni, így a násznép közül is, és akkor utána már ez egy tök jó nyitánya volt, úgymond a bulinak, igen. Mert adott neki egy ilyen tök jó dolgot, hogy mindenki meg lett alapvetően mozgatva. És mit látsz egyébként, mi az az időtáv, vagy mi az a tényleg úgymond zeneidő, amit így végig tudnak egyáltalán a párok koreográfiával táncolni, amit így szoktál javasolni? Hát azt szoktam, hogyha csak keringő van, akkor ilyen 2 és 3 perc között, az 2 perc legyen, mert egy 1,5 perces nyitótánc azért ez elég kevés. Pláne, hogyha megvan a bevezetés, lezárás, a bevezetéssel simán elmegy egy fél perc, a befejezéssel is simán elmegy egy fél perc, és akkor ha most van 1,5 perc, akkor fél perc tánc van, az úgy elég kevés. Szóval azt szoktam mondani, hogy egy 2-3 perc, ha csak keringő van, és hogyha keringő és rögtön bulis, akkor meg maximum 5 perc. Hú, az már nekem ilyen soknak tűnik, hogy jaj, úristen, annyit hogy lehet megtanulni, de egyébként meg ha belegondolok, végülis szalagavatónál is azért az osztályok megtanulnak simán egy ilyen 2-5 perc közötti. Igen. Meg hogy attól függ, hogy melyik táncot választjuk. Az angol keringő, az egy lassabb tánc. Mondjuk ott egy figurát, ott is nyilván ugyanúgy 6-ig számolunk, mint a bécsi keringőben, de egy figura mondjuk legyen 7 másodperc, egy alapfigura. Ugyanez a bécsi keringőben, ugyanez a figura
3 másodperc. És ez is attól függ, hogy mit szeretnének. Nyilván mennyi táncot, mennyire táncos nyitótáncot szeretnének, mert valaki csak ez a kicsit ilyen andalgósabb, ide séta, oda séta, így megforgatom, úgy. Én ezt úgy szoktam mondani, hogy mókuskázunk. Szóval, de ez a biztonságosabb általában, van. Akik nagyon nem táncosak, azok inkább ebbe az irányba így van. Gondolom. És menni. Akkor egy maximum 2 tánclépést teszünk bele. Ez is szép tud lenni, de én úgy vagyok vele, nem kell teletenni tánclépéssel, angolkeringő lépésekkel a nyitó táncot, mert akkor már nem nyitó tánc lesz, hanem egy angolkeringő. Persze. És nem az a lényege, hogy ők most egy versenytáncos angolkeringőt táncoljanak el, hanem az a lényege, hogy ők egy szép nyitó táncot, teljesen más figurákat lehet hozzá csatolni, és nem kell elfelejteni, hogy a nyitó tánc és a szalagavatós tánc ez nem ugyanaz. A szalagavatón arra megyünk, hogy a sok pár egyszerre mozogjon, és együtt jól nézzen ki. És együtt jól nézzen ki, és vannak olyan figurák, amit 1-2-t át lehet venni a nyitótáncba is. De ha nagyon sokat veszünk át, akkor ez egy egyszemélyes szalagavató lesz, és ez nem jó. Hát meg sokkal romantikusabb felépítése van egy igazi nyitótáncnak, mert azért egy szalagavatónál ott van az, hogy azért itt nem mindenki egy pár, tehát hogy ott azért biztonságos környezetbe kell lenni, ne legyen túl romantizálva a dolog, mert abból aztán baj lesz, úgyhogy azért vannak érdekességek a nyitótáncok. Ezekre is érdemes azért figyelni, hogy a pár adottságaival mi az, amit ugye ki lehet hozni úgy, hogy azért tényleg szép legyen, és azt a hatást érjük el, amit tényleg el szeretnénk érni, és ne váljon olyanná, hogy hát ezekhez ez aztán nem illik. Igen. Ezt még azzal egészíteném ki, hogy a pár és a mennyasszonyi ruha adottságaival, mert az nagyon sokat számít. Emelésbe is van olyan emelés, amit hogyha nagyobb roncsos ruha van, nem ajánlott, mert belátni. Akarva, akaratlanul, az, ahogy megfogjuk az abroncsos ruhát, az egyik oldalban mindig elmozdul, és akkor ott belátni. Ezt akkor szoktam, hogyha mégis ez van, és mégis azt az emelést szeretnénk, akkor a lányok vegyenek fel egy ilyen kis katyát, ilyen boxerszerűt a ruha alá, és akkor nincs semmi gond. Valaki bevállalja, hogy jó, látnak egy kis bugyit, na. Hát meg ugye attól is függ, hogy a helyszínnek milyen adottságai vannak, mert most nyilván, hogyha nincsen szintkülönbség onnan, hogy honnan nézik, akkor még kevésbé problémás tud ez lenni, mert azért nyilván nem tudja olyan magasra emelni a srác. De hogyha azért van szintkülönbség, azért ott ezt is nyilván figyelembe kell venni. Szintkülönbség, belmagasság, a parkettának a minősége, hogy parketta van, csempe van, márvány van, és pont ezért... Mennyire csúszik a hely, van. Milyen cipőbe lesz ugye a mennyasszony, azért ezek fontosak. És az a táncórákon is fontos, mert az elején mindig azt szoktam mondani, hogy minél kényelmesebb, komfortosabb legyen. Az első pár órára simán jöhetnek melegítőbe, edzőcipőbe, hogy tényleg az legyen, mint hogyha elmennének konditerembe. Lazán, még nem annyira izzadunk meg, azért néha megizzasztom őket, de hogy még azért annyira nem durva, és utána az utolsó, ahogy haladunk az utolsó óra felé, akkor szeretem, hogyha akkor most hozzuk el a makkos cipőt, meg a magas sarkút, hát még nincs meg a magas sarkú. Azt azért akkor, érdemes hamarabb. Akkor egy másik magas sarkú, ami hasonló sarokban nagyjából ugyanolyan centi, mint majd az esküvőn lesz, teljesen másképp lesz. A tartás, meg úgy egyáltalán az minden. Egész. Meg amit szoktam még látni, így TikTokon azért nézegettem én is ilyen tánctanáros videókat, meg azt, hogy azért így ne teljesen hülyén jöjjek ide erre a beszélgetésre, és azt is láttam például valamelyik nap pont egy olyan videót dobott fel, hogy mennyire fontos, hogy elvigyék mondjuk az abroncsot ugye egy ilyen táncpróbára, hogy mekkora egyáltalán az abroncs, és még arra még rájön pluszba a ruha rétegei, ugye? Így van. És azért nyilván ott pár távolságában sem mindegy, illetve nem ugyanúgy kell azért közlekedni egy ilyen abroncsban, mint amúgy közlekedünk, meg azért, hogyha lehajol, leül, stb. Teljesen máshogy kell fogni a ruhát. Így van. És bennem ez egyébként addig még ezt nem láttam, fel sem merült, mert hát nyilván nem ilyenbe mászkál az ember, úgyhogy ezek is mind tök fontos dolgok. Igen, ezeket én úgy szoktam, hogy nekem is van egy ilyen standard abroncsom,
és mindig, hogyha már az óra, vagy a tanfolyamnak a vége felé haladunk, akkor mindig elviszem az órára, ez bárkire jó, ilyen gumis anyag, minden mert sok esküvőszalon nem adja ki, csak az esküvő előtt 1-2 nappal. Hát igen, mert az sem mindegy, hogy ugye megveszi a ruhát, nem veszi Így meg a van. ruhát, stb. Meg hát ugye a ruha hossza is például egy olyan kérdés, hogy sok bérelt ruhánál azért ráigazítják valamennyire, de hogy azért okozhat problémát ott a úgymond a nagy napon, Igen. hogy azért hogy is lesz ez a tánc, hogy esetleg rálép a srác a ruhára, vagy nem lép rá a ruhára, van-e uszája a ruhának, az fel lehet-e normálisan tűzni, vagy le lehet szedni, vagy úgy egyáltalán ez hogy fog kinézni a gyakorlatban. Igen. Azért ezek mind-mind olyan kérdések, amik így utolsó pillanatos stresszt okoznak. Ilyen rizikófaktor. És az a lényeg, hogy minél több ilyet az órákon, nekem az is a célom, hogy az órákon minél több ilyen rizikófaktort tegyünk biztonságossá. Próbáljuk el. Ezért van nálam főpróba, hogy a helyszíni főpróba. Nézzük meg ott a cipő, hogy viselkedik a lánynak, a fiúnak. Vigyünk el oda egy abroncsot. Nézzük meg, mekkora a belmagasság. Hol van a közép, hol lesz a násznép, mert nyilván mekkora a hely. Ezt például előzetesen is mindig kérem, hogy küldjenek képet, vagy legalább mondják el a helyszínt, mert sok helyszínen jártam, már tudom, hogy milyen a parkett, milyen oldalirányba nyúlik a parkett, előre, kocka, mert már a koreografálás pillanatában is, hogyha én egy előrefele haladó koreográfiát csinálok, de a tánctér csak téglalap alakú, akkor megint kuka az egész, nem fogják tudni szépen megcsinálni, mert nincs akkor a hely. És az oldalrészeket meg nem használják ki, mert hát Ricsi nem arra tanította, hanem előre, meg hátra megyünk. Persze, egyébként senki nem gondol bele, hogy ez mennyire egy összetett folyamat, igen. És hogy mennyi mindent figyelni kell abban, hogy ez a végén tényleg ott egy olyan pont legyen, illetve még ott vannak a kiszámíthatatlan tényezők, ugye, mint például most ezt itt TikTokon láttam, hát így le is hidaltam, hogy megvolt a szám, megvágták ugye arra, hogy milyen legyen a zene, milyen a hosszúság, stb. Ugye ez így patikára ment a tánctanára, minden. Hát igen ám, csak a DJ-nek véletlenül nem ezt küldték el, hanem az eredeti vágatlan videó, számhosszúságot, igen. Ami mondjuk 2 perc helyett mondjuk 4 perces így volt. Van. És akkor ott volt a pár, hogy hát ez nem így folytatódott ez a zene amúgy a gyakorlatban, és akkor jó, ők mondjuk hál' Istennek szerencsésebbek voltak, mert mondjuk arra felkészítette őket a tanár, hogyha valami van, elfelejtik, akkor mit érdemes a zenére úgymond rögtönözni, igen. Hogy milyen lépéseket érdemes akkor berakni, hogyha nem tesszük be a koreográfia, de hogyha mondjuk ez nincs, és tényleg csak a koreográfiát tudják, akkor azért ez egy kellemetlen helyzet tud lenni, hogy akkor most itt mit csináljanak. Szóval azért érdemes ilyenekre is így van. Készülni, mert bármi lehet. Nagyon sok minden. Itt is azt szoktam, amikor általában én szeretem megvágni ezeket a zenéket, mert ha megvágja egy DJ, mondjuk egy XY DJ, nagyon jók a DJ-k. Ő lesz az esküvőn, ő megvágja a zenét, és úgy jönnek hozzám. Nem biztos, hogy a DJ azt az ütemet számolja ki. Most mondjuk én mondom azt, hogy egy figurának kell 4 ütem. A DJ elvágja a zenét a 3. ütemnél, akkor nekem sokkal nehezebb azt a fél ütemet hogy csaljam el, hogy akkor egy 3 ütemes figura nincs, mondjuk, akkor 4 ütem, akkor fél, akkor vagy a felét csinálják meg, és ez sokkal nehezebb, és ezért mindig azt szoktam mondani, a nyitótáncot megvágom én, és akkor az olyan lesz, én mindig kiszámolom, hol van a tetőpont, hol, már mikor a zenét vágom, már sokszor a fejemben van a figura, hogy mi hát igen, ez a tapasztalat, hogy már látod, hogy az ott jó lesz, vagy nem lesz jó így előre. Van. És még ebbe is beleszól a pár, mert mindig mondom nekik, hogy ez a ti táncotok. Ha valami nem tetszik, nem komfortos, szóljatok, kicserélni bármikor, kicserélhetünk bármit. Nyilván, hogyha az első órán, vagy nem, az első órán nem, de hogyha második, harmadik órán tanulunk egy emelést, az órán nem megy. Nem fogjuk az óra végén kicserélni, mert az nem azért nem megy, mert nem tudjátok még megcsinálni, új. Hanem azért, mert ezt még most csináltátok életetekben először. Kell egy kis idő, amíg berögzül, ráéreztek, megérzitek az emelésnek a technikáját.
És hogyha utána mondom, hogy gyakoroljanak otthon is, nyugodt körülmények között, hogyha olyan komplikáltabb emelés, akkor valami szivacsot, vagy valami olyan területen, ami hogyha esés van, akkor azért sérülés ne legyen belőle, azért erre figyeljenek. És akkor, hogyha visszajönnek a következő órán, és még akkor sem megy, na akkor kicseréljük. Mert akkor és még akkor is van, mikor az óra elején jó, akkor egyszer próbáljuk meg, és mondok egy olyan instrukciót. És lehet, hogy mégis sikerül. Igen, amit eddig nem csináltak, most kicsit idébb tedd a kezed, vagy kicsit a testsúlyodat hátrébb kell tenni, és ráéreznek, és az egy pillanat. Meg sok esetben nem is azon múlik, hogy meg tudják-e csinálni, hanem lehet, hogy fejbe így berezelnek az egészről, hogy ő le fog esni, ő meg tudja tartani, és akkor azért nem sikerül, mert így rá stresszelnek, és így félúton feladják a dolgot, így azért van. Ez sokszor elő szokott fordulni. Így van. Nekem abból a szerencsém, vagy abból a szempontból szerencsém van, hogy mivel fiú vagyok, sok emelést meg tudok mutatni a lánynak. És ha már én megemelem, valamit érez a lány, és utána megemeli a párja, és ha nem azt érzi, mindig azt vizsgáljuk, hogy akkor jó, Ricsinél azt érzem, hogy itt jobban fog, nálad te nem fogsz. Vagy Ricsi nem fog annyira szorosan, itt Ricsinél még kapok levegőt, te annyira megfogsz, hogy összeszorul a tüdőm. Ráadásul arra rájön majd a ruhaszorítása, amivel nem számol senki. Igen, a ruhától is nagyon sok minden számít, amit az előbb is mondtál, hogy uszályos vagy nem uszályos. Az uszály, hogyha felcsatolják, mindig az van, hogy ha ilyen felgombolhatós, akkor 2-3 gomb van. Mondom, jó, semmi baj, nyitótáncot biztos tűzzük meg, vagy valahogy görcsöljük oda. Láttam már olyan nyitótáncot, tökéletes nyitótánc, a második lépésnél esett le, az arcuk mind a két félnek az volt, hogy jaj, a fiú, hogy rá ne lépjek, meg igen, ne szakítsam. Egyébként ez jó, hogy mondod, nekem is ilyen felcsatolhatós lesz az uszály majd a azt ruhán, meg kell erősíteni a én már eleve erre is gondoltam, hogy ugye rám fogják szabni, én megvettem egyébként a ruhát, hogy én még fogok felrakatni gombokat, meg minden, hogy ne kettő azért elég hosszú uszály van, ne az legyen, hogy súlya van. Tudod, én ilyen Bridget Jones-os vagyok, hogy velem ami nem kéne, hogy megtörténjen, az megtörténik. Tehát, hogy én a DJ-nek is mondtam, hogy nekem semmi ne durogjon, pufogjon, szikrázzon, nem tudom, mert biztos én leszek az egy, aki felgyullad, aki felborul, aki beleül a tortába, tehát, hogy ez rám jellemző. Olyan szituációkba kerülök, amit így az ember nem lát jönni. Úgyhogy azért én így ezekre a kis hibákra is figyelek majd, mert az biztos, hogy én leszek az, akivel megtörténik, de már csak rögni fogunk. Amúgy rajta, mert ez ilyen tipikusan mi lennénk. De a legjobb videók ezekből születnek, meg olyan emlékezetes lesz, úgyhogy ezzel nem kell stresszelni. De azért ne gyulladjon fel körül, tehát egy ilyen szikragép, meg ilyesmi azért ne legyenek, tudod, mert azért ki tudja, hogy mi történik, azért lángolni még nem szeretnék, tehát tudod így. Ezekkel a szikragépekkel mi is forgalmazunk ilyet, vagyis adunk bérbe szikragépeket, száraz jégesgépeket is. A szikragép, ez hideg szikra, szóval ez nem tud úgy meggyulladni. Ez a hogyha a füstjelzős épületben vagyunk, ott se jelez be a füstjelző, mert ennek nincs füstje, ez szikra, és mikor lehullik, ilyen por formájába esik szét. Szóval attól például ne izgulj, hogy felgyulladsz. Egyébként ezekkel mennyire szoktak jellemzőek lenni, szóval egyre többen kérnek pluszba ilyen kiegészítést tőled egyébként a tánc mellé, vagy szoktál javasolni? Én szerintem nagyon emeli a táncnak a színvonalát, de szerintem ti is így látjátok, hogy videón, képen, amikor fotóztok, azért sokkal jobb fotókat. Valakinél nagyon jól mutat, valakinél kevésbé. Tehát, hogy valamilyen szinten emeli bizonyos elemek, és valamilyen szinten meg rontja, mert például nagyon sok helyen van már az, aki így alulról benyomnak ilyen füstöt, az a és pont sok esetben ugye a táncnak a varázsát el is tudja venni, hogy nem látod, hogy mit mozog a pár, mondjuk leginkább a vendégeknél, illetve így videón is sokszor nem látszik, hogy pontosan hogy táncolnak, de a mennyiség sem, meg a hely
milyenségesen mindegy, mert mondjuk egy kis helyen benyomják ezt a cuccot, senki nem lát semmit, és akkor ilyen furcsa is tud ez lenni, szóval azért át kell előre gondolni, hogy milyen hatást akarunk elérni, meg hozzánk passzol-e ez a dolog, vagy nem. Mert van olyan pár, aki ezt nagyon jól ki tudja használni, ezeket a dolgokat, és van olyan pár, akinek meg ez egyszerűen így a személyiség, ez nem illik. Igen, szerintem ez a kategória vagyunk, akihez ez kevésbé illik a párommal, de láttunk olyat, akinek meg annyira jól jött ki, tehát hogy azért így ezeket érdemes előre átgondolni. Igen. Én akkor szoktam jobban ajánlani, hogyha nagyon parás a pár. Pont azért, hogyha jaj, mindig megkapom, mi van, hogyha elrontjuk? Mi van? A lánynál tök egyszerű, nem az abroncs alatt nem látszik semmi. A fiú parázik, mi van, ha elrontom, nem odalépek, nem az lesz. Jöhet a száraz jég, nem látszik. 1. 2. Ti tudjátok a koreográfiát, meg én. 3-an tudjuk összesen a koreográfiát. A vendégek nem. Nem tudja az, hogy milyen figura, hogy semmi. Az, hogyha most én jobb lábbal lépem ki a jobbra fordulatot, ahogy kell, de elrontom az esküvőn, és bal lábbal lépek, de ugyanúgy jobbra fele fordulok, jobb oldalra, semmi baj nem csak lesz. Azért se fogja látni senki, mert ugye a lány lábát meg nem látják, így hogyha van. Már ha olyan a ruha, ugye így ez is van. ruhafüggő, de hogy igazából nem fogják tudni, hogy ugyanúgy lépnek-e, már nem látszik. Így van. És mondom, hogy ha nagyon bizonytalanok, akkor szoktam ajánlani, és a szikragép az meg csak akkor jó, hogyha szép emelések vannak benne, és az emelések pillanatában megy. Nem kell végigmennie, elveszi a varást. Csak az emelések pillanatában addig a 3-5 másodpercig tart egy emelés, bemegy a szikra, utána le. És a száraz jégnél, ezt nagyon jól mondtad, hogy valakinél jól néz ki, valakinél nem, azért, mert sokan úgy vannak vele, hogy hú, menjen, nagy füst legyen minden, és derékig, minimum elmegy derékig a füst, és gagyin néz ki, az már nem felhőhatás, mert ugye úgy jött be a divatba, hogy mintha felhőkön táncolnának. Az úgy van, hogy boka és tért között, akkor néz ki jól. Ha tért fölött van már a füst, az akkor már nem. De már a térdnél is ilyen nagyon határeset. Azt szoktam mondani, hogy vádli. Az ideális. Mert hogyha csak éppen a láb nem látszik, akkor az olyan pont kevés. De ha már a tért se látszik, az meg már pont sok. Szóval így a középút, én azt gondolom, hogy ha vádlig ér a füst, az a legszebb, és akkor jó töményt, és tényleg olyan, mintha felhőkön járnának. És nagyon fontos, hogy száraz jég, nem füst. Mert a füst az rögtön felszáll, a száraz jég az lent elterül. Hát meg ugye az sem mindegy, hogy a pár egyébként ezekre alapvetően hogy reagál. Mert nem tudom, én így a gyakorlatban nem próbáltam ilyet, hogy milyen illata, szaga, bármilyen van mondjuk egy ilyen jellegű dolognak, de például hideg. Mondjuk a füstgépnél azért van egyfajta ilyen, én például mondjuk színházakban is, hogyha benyomják a füstöt, én fuldoklok, tehát nekem annyi. És már csak úgy is, hogy a közönségben vagyok. Nem mondjuk, hogyha ez nincs előre lepróbálva, és mondjuk olyan van, hogy tényleg rosszul reagál rá valamelyik fél, akkor az se egy kellemes szituáció, szóval, hogy ezért igen, át kell gondolni, hogy milyen az adott pár, mennyire érzékenyek dolgokra. Igen, meg a füstgép és füstgép is van, a két füstgép közt is van különbség, mert van olyan füstgép, ami tényleg csak ez a füst, és rögtön felszáll, és van olyan füstgép, ami igazából hézergép, aminek az a lényege a színházakban is, hogyha van egy fény, akkor hogy világít mondjuk egy piros fény, akkor annak egy árnyékot vetítsen, és nyilván az is, hogyha csak belélegezzük füst, folytó, nekem is a színházban, amikor az előadások vannak, sokszor minket is folyt, mert mi nem is a nézőtéren, hanem a színpadon telibe kapjuk, lehet, van, igen. Hogy a füstgép mellett megyünk be egy táncos lépése, vagy valami, telibe kapjuk. Nyilván már az évek alatt megszoktam, de az elején, meg sokszor, hogyha nagyon sok van, dupla előadást nyomunk, azért nekünk is a fejünk meg szokott fájdulni tőle kicsit. Szóval számít, hogy milyen füstgép, ez is, csak nyilván egy átlagember, ez is ugyanúgy, mint a táncot, nem tudja, hogy mik, hogy, és ezeket jó, ha elmondjuk nekik, felvilágosítjuk őket, hogy mire lehet számítani, mit kérdezzenek meg a szolgáltatótól, hogy ez milyen gép, mit hoz, igen, mit csinál,
A száraz jégnél még visszatérve az szokott lenni, hogy ugye ez egy hideg. A száraz jég az mínusz 90-100 plusz fokon tárolják. Azt mi is egy dobozba visszük el, ilyen termodobozba, és ahogy feltöltjük azt a gépet vízzel, az meg felmelegítjük plusz 80-90 fokra. És nyilván, amikor a mínusz 90 és a plusz 80-90 fok találkozik, ebből a reakcióból lesz a füst. Nyilván ez kifelé kicsit hideg, és rögtön le is csapódik a parketra egy picit, ezáltal lehet csúszósabb is, úgyhogy erre például kell figyelni. Pláne, hogyha mondjuk olyan csempés a hely, vagy bármi. Így akkor... van. Hogyha picit ilyen érdesebb a felülete a talajnak, akkor annyira nem gáz, mert nem fog csúszni, de ha az ilyen márvány, nagylapú csempék vagy lapok, azok tudnak csúszósak lenni, és akkor hát nem csúsztunk meg a főpróbán, nem csúsztunk meg a táncterembe, itt meg miért csúszkálunk? Ez pont ezért van, de attól, ha számít rá az ember, akkor teljesen más. És pont, amit beszéltünk is az elején, hogy minél több ilyen kiszámíthatatlan dologra, ha felkészülünk, kiszámítjuk, akkor sokkal kevesebb meglepetés érhet, ergo a tánc előtti pillanatban, most mi lesz, most hogy lesz, nem kell lecsapni azt az egyfelest, hogy megnyugodjunk, hanem lesz egy nyugodt, szép, elegáns tánc, és miközben magunkra fogunk tudni figyelni. A pár egymásra angolódik, csillog a szeme, és látszik, hogy bum, az egy tökéletes pillanat, és ezt a kamera is utána, hogy felveszi, utána a kamerán is látszik. És mit szoktál egyébként javasolni a pároknak arra az esetre, hogyha tényleg becsúszik egy ilyen, hogy valamelyikőjük elesik, megbotlik, nem tudom, elrontják a lépés, véletlenül nem úgy van a zene, ahogy lenni kell, tehát hogy hogyan készíted erre fel őket lelkileg? Ha picit rontanak, akkor ne látszódjon rajtuk, és ezt is szoktam mondani, hogy a násznép nem a lábatokat nézi, hanem végig az arcotokat. Ha megvan ez a csillogó érzés, és köztet ti is érzitek, és megvan, akkor bármit csinálhattok. Ha van egy pici hiba, rögtön az arcotokra ne üljön ki, hogy jaj, megcsúsztam, mert ez minden videón, násznép mindent, ezt rögtön észreveszi. Szóval ezt úgymond el kell takarni. Ha nagyobb hiba van, teljesen elrontják a zenét, elfelejtik, mind a kettőjek blackoutja van, semmi probléma, ne vessenek egy jót, öleljék meg egymást, ringatózzanak egy picit, lassúzzanak, és hajoljanak meg a végén. Ha vissza tudnak csatlakozni a táncba, akkor nyilván csatlakozzanak vissza, mert az nyilván jó, és pont ezért is, hogyha tudjuk, hogy a zenére melyik figura van, kétszer Neymar például, akkor már tudják, hogy jó, akkor ez volt, akkor ezután mi jön, és vissza tudnak könnyebben csatlakozni. És mert összekapcsolják a zene dallamát a figura, könnyű figura névvel, és akkor már könnyebben visszatalálnak. Nekem is egyébként ez a gondolat jutott így eszembe, hogy ha már nem az van a párnak talán ott abban a pillanatban a fejében, hogy most jól fog-e menni a koreográfia, hibázunk, nem hibázunk, mi fog történni, hanem tényleg úgymond már gyakoroltak eleget, basszus, hát már túl vannak ezen a nem tudom én hány hónap felkészülésen, és ott már csak úgy állnak hozzá, hogy egymást figyelik, hogy csak érezzük jól magunkat, menni fog, ahogy menni fog, ha hibázunk, ha nem, de hogy így kicsit már egy ilyen tényleg meghagyják maguknak azt a szerelmes pillanatot, úgymond, hogy csak így jön a zenére, ami jön, úgyis megtanultuk már, akkor úgyis azt fogják nézni, hogy egymást nézi a pár, nem feszengenek, mosolyognak, tehát élvezzék végig, és ez az ő esküvőjük, tehát, hogy így csak éljék meg azt a pillanatot, hiszen már gyakoroltak rá eleget, és talán ez így jobban segít nekik abban, hogy jól menjen az egész, hogy nincs az a ráfeszülés érzés már az elején. Így van, és sokan ezt is rontják el már a tanításba is. Sokan úgy hirdetik, hogy 3-4, maximum 5 óra elég egy nyitótánc megtanulásához. Nem elég, mert akkor pont ez lesz, hogy megtanuljuk nagyjából a lépést, olyan úgymond be vannak lökve a tánctérre, csináljátok. Igen, az már lehet, hogy kevés. szorongósabb. Te mit mondasz, hány óra az, ami már így... Én azt szoktam mondani, hogy 8-10, hogyha egy táncot akarunk, ha több táncot akarunk, akkor minimum a 12. Mert
lehet, hogy 6-8 óra alatt megtanulják, hogyha mondjuk egy könnyebb koreográfia van, akkor lehet egy 5-6 óra alatt megtanulják a koreográfiát. Nagyon jó. De kell az, ahogy én szeretem, mindig ezt mondom a pároknak, hogy ha egy drága követ kibányászunk, tök jó, értékes, de akkor lesz igazán értékes, mikor meg is csiszoljuk. Ezért, hogyha tudunk egy koreográfiát, az még 1 pont jó. De ha tudjuk, hogy mikor nézünk egymásra, mikor hova emeljük a kezünket, mikor van az összenézés, szétnézés, videón is nagyon jól néz ki, ők is jobban élik, és akkor már az esküvőn nem azon fognak gondolkozni, hogy most a jobb lábam, vagy a bal, vagy hanem most akkor itt van a kezem, és hogyha nincs ott a kéz, az még mindig nem akkora probléma, mert az csak egy kéz. És akkor attól még a koreográfia szép lesz. És egyébként ugye a készülésnél mi az, amire azt mondod, hogy az esküvő előtt mondjuk így x idővel már azért be van tanulva a koreográfia, mert gondolom azért ez is úgy működik, hogy nem is az utolsó pillanatban, de azért nem is sokkal előtte, mert hogyha utána meg nem találkoztok a párral, meg ők mondjuk tegyük fel, úgy vannak vele, hogy tudjuk a koreográfiát, de mondjuk cseszünk gyakorolni, mert nincs rá időnk. Nyilván a mindennapok elviszik a fókuszt, a munka, stb. Tehát, hogy én mondjuk magamból indulok ki, hogyha mondjuk ott vagyok, hogy az esküvő előtt egy ilyen 1,5-2 hónappal mondjuk tegyük fel, megvan a koreográfia, kész vagyunk, és mondjuk már le is gyakoroltuk, de utána többet nem megyünk hozzád az esküvő előtt, és amilyen sunggal éljük az életünket, és amennyit dolgozunk, nem lenne rá időnk, kapacitásunk, energiánk, hogy mondjuk ott előtte már még eleget gyakoroljunk. Tehát, hogy mit így szoktál mondani ezzel kapcsolatban, hogy meddig járjon hozzád a pár? Mivel általában én vagyok az utolsó szolgáltató, akit megkeresnek, ezért nem nagyon szokott az lenni, hogy 1-2 hónappal már az esküvő előtt vége van a táncoktatásnak, de már volt olyan, hogy megkerestek egy évvel az esküvő előtt egy évvel, és azt mondták, hogy szeptemberben lesz az esküvőnk, de mi nem akarunk stresszelni. Januárban mind a ketten kiveszünk egy 7 szabadságot, és minden nap jövünk hozzád, ha kell reggel is este, mert attól is nem szabad egyszerre sok információt. 1 óránál többet nem szoktam ajánlani. Másfelet bírnak általában maximum az emberek. Ha egymás után 2 órát vesznek, az utolsó fél óra kuka, elmegy a önbizalom, nem megy jól, ideges, fókusz, semmi, nem tudunk annyira koncentrálni, pláne ebbe a felgyorsult világban, a TikTok, minden, sokkal kevesebbet tudunk koncentrálni. Magamon is észreveszem. Leadom az anyagot idézőjelbe, de már látni, hogy nem tudják fölvenni, nincs kapacitás. És mondom magamon is, a tanításba picit hamarabb elfáradok. Most eddig mondom, hogy tanítottam 7-8 órát egybe, most már, mármint ugye egymás után, most már azért az utolsó előttire azért picit érzem, hogy szellemileg elfáradok, és akkor kell kis csoki, kell kis minél több pár jön hozzád, teljesen más fókusz, habitus, meg mást igényelnek. Minden, és mindig nekem ott figyelni kell, tartani az órát végig, fenn a figyelmet, minden, azért fárasztó. Aki januárban megcsinálta a próbát, megcsináltuk egy hét alatt, betanultuk a koreográfiát, szeptemberben volt az esküvő, és szeptember az esküvő előtt 1 hónappal megint eljöttek egy ilyen felújító próbára, egy 3-4 alkalomra. És akkor ők már addig kigyakorolgatták és akkor én már csak a smaragdot csiszolgattam. Tehát akkor azt mindenképpen javaslod, hogy így az esküvő előtti időszakban azért még egy pár órára menjenek el felidézni, vagy bármi ilyesmi, hogy így biztos meg legyen a fejükben így van. A dolog. De hogyha úgy kezdjük el, hogy az esküvő előtt 3 hónappal kezdjük el a felkészülést, akkor nagyjából az szokott lenni, hogy igyekszek az esküvő előtti héten már nem tartani táncórát, mert akkor már mindennel is foglalkoznak. Persze. A dekoros még ezt nem csinálta meg, még ez nincs meg, akkor mi lesz a piákkal, akkor most a szállás még akkor még kéne nem tudom hány fő, de amúgy le is mondta a Julcsi, meg és akkor most hogy legyen, a cateringnek ugye még akkor le kell adni ezt, meg azt, már akkor az a véghajrá, olyankor már
már emelkedett igen. állapotban vannak, és nem is tudnak úgy koncentrálni. Meg fizikailag sem biztos, hogy Így már van. itt vannak, mert egyébként most akinek nem feltétlenül itt ezen a környéken, vagy Így ott van van. az esküvője, ahol ugye neked a oktatásod zajlik, mert mondjuk vidéken tartják az esküvőt, vagy akár Így külföldön tartják az Így esküvőt, van. mert valószínűleg az egy héttel az esküvő előtt már így a helyszín környékén tartózkodnak. Igen. Mert ugye az utolsó simításokat azt azért többnyire ott már helybe szeretnek lenni Igen. a párok. Úgyhogy ez szerintem egy tök jó dolog, hogy így időben elkészül a pár, és egyébként még az utolsó gyakorlások megvannak, meg azért kettesben majd még a helyszínen elpróbálják, így az esküvő Igen. előtt, vagy akár esküvő napján, amikor Igen. még nincsenek beöltözve. Meg az első látás, meg minden Igen. A fotóknál ezt mindig figyelem, hogy ott már nem sok idő van rá, de előzetesen mindig igyekszek egy főpróbát tartani az esküvői helyszínen egy héttel. Az utolsóra általában hogy jön ki, de igyekszünk, hogy egy héttel hamarabb, attól függ, melyik esküvői helyszín, hogy tudja megengedni, mert akkor megint már lesz egy biztos pont, hogy ott tudti, hogy jól fog menni, hogyha az esküvő napján esetleg nincs időnk elpróbálni, nincs ott a DJ, nincs ott a nincs úgy zene, nem tudjuk úgy elpróbálni, akkor előtte a főpróba. És a külföldre is visszatérve, vagy hogyha nagyon távoli hely, és nyilván vagy én nem tudom megoldani, hogy leutazzak, mert nekünk is rendezvények vannak, általában a hétvégente ugyanúgy megyünk mi is esküvőre, nagyon sok szolgáltatásunk van, így az esküvői témán belül nem. Nekem a fő szempontom ugye a táncoktatás, de emellett azért nagyon sok minden más is van, meg ugye a színház, meg ugye még a külsős... Persze, az elég sok helyen igen, mozogsz, meg egyébként majd így az elérhetőségeidet le is rakjuk a leírásba, úgyhogy úgy is fogják majd látni, igen, hogy így a tánctanítás mellett így elég sok esküvőhöz kapcsolható dologban tudnak téged keresni. Így nyilván nem biztos, hogy ott tudsz lenni az utolsó pillanatban így a pár mellett. Így van. És pont ezért is, hogyha nagyon távoli a hely, akkor, és nem tudjuk ott megoldani, akkor az utolsó óra ugyanúgy termipróba, de hogyha kim vannak a helyszínen, akkor még gyors egy ilyen videós csekket, hogy akkor jelentkezzünk be, és akkor nézzük meg, jó, letettétek a kamerát, oké, táncoljátok el, mutatom, jó, akkor látod, ott van a mennyezeten az a virág, vagy az a fényfüzér, vagy valami, ott az a közép, arra gondolj, mert mikor ott lesz a násznép, lefele nem tudsz nézni az asztalokat, mert az mindig be fogják takarni. Mindig fent tudunk valami támpontokat kialakítani, és ez még nem is néz ki rosszul, hogyha tánc közben pillantunk, felfele sokkal jobban néz ki, emelkedett, mint hogyha jó, akkor igen, azon a csempén kellene legyek. Néznek, akkor egyébként így a táncnál így pont azt szoktam mutatni, hogy zavarba vannak. Így ha felfele néznek, akkor az meg kicsit olyan, mintha koreográfia része lenne, vagy ugye pláne, hogyha a mennyasszony néz fel, akkor úgyis olyan, mintha még a vőlegényre nézne, meg stb. Szóval, hogy ez egy sokkal komfortosabb, meg jobban kinéző dolog. Igen. Úgyhogy... így nagyjából ez a folyamat. Igen. Egyetlen egy kérdésem van még, ami így kimaradt a beszélgetésünkből, ez milyen hatással van erre a történetre a social media úgy egyáltalán, amit látnak így az esküvőkről. És ez jó. Te hogyan tudsz idomulni, vagy kell-e egyáltalán? Ez nagyon jó. Nagyon sok ötlet jön a social médiáról, ilyen emelés, olyan emelés, ilyen figura, olyan figura, de sokszor nem látják benne, azt felgyorsult világ van, látunk egy végpontot, tök jó, szép, nagyon jól néz ki, de ezt nem látják, hogy esetleg az a pár nem 3 hónappal azelőtt kezdte el a felkészülést, hanem mondjuk egy évvel azelőtt, hogy azon az egy videón ott jól nézzen ki az emelés, persze, vagy az a tánc. Valaki tényleg úgy jön oda hozzám, hogy figyú Ricsi, én olyan nyitótáncot szeretnék, ami nem nyitótánc, hanem tényleg egy versenytáncos keringőt. És az teljesen más a tartás, ott a két test teljesen összeért tértől egészen mellkasig. Nem olyan, mint az esküvői táncban. A sokkal
közelebb vannak, a lánynak a feje más irányba van, a fiúnak a feje megint más irányba van, a lány jobban ki van hajolva, szóval nagyon sok mindenben más. Hát már csak azért is, mert nem látják mögötte azt, hogy mondjuk egyébként egyáltalán az a pár, akitől mondjuk lementették a videót, milyen múlttal rendelkezik. Mert Ez hát meg a azért másik. Nyilván mást fog látni egy olyan pártól, akik egyébként is táncolnak, tegyük fel, vagy valamiféle táncos múltjuk van, ha most ebben a pillanatban nem is versenytáncolnak, de mondjuk gyerekként igen, teljesen más hozzáállással, meg úgy egyáltalán felkészüléssel vannak ott, mint minden. mondjuk egy olyan pár, aki meg teljesen nulla tánctudással érkezik, szóval azért nyilván így meg tud téveszteni azért igen. egy ilyen jellegű dolog. És főleg például a YouTube-on nagyon sok esküvői táncos videó van fönn, ami teremben van profi, és mindig ilyen adott zenékre, például az ilyen felkapott zenékre, mindegyikre van egy esküvői tánc, és ezek ilyen szolgáltatók, akik ilyen videóba adják el magukat, de ők is amúgy tánctanárok, és hoznak egy ilyen videót, hogy na, ilyet akarok, Ricsi, ezt szeretném, akkor ezt csináljuk meg, mondom, oké, rendben van, megcsináljuk, de nézd meg, itt eljátsza, kicsi színészi játék is van benne, sokkal kecsesebb, azok más a mozgás, mozdulatok persze. nem olyan darabosak, mint mondjuk most nálatok az első, de ez semmi probléma, ez lehet, tudjuk finomítani, hogyha szánunk rá elég időt. Nem az van, hát, hogy... vagy lejjebb butítani az ő szintjükre valamilyen szinten. Igen, az utolsó. Először próbáljunk mindig jól megcsinálni, és hogyha nem megy, akkor mindig egyszerűsítünk. Egyszerűsíteni mindig lehet, de hogyha már alapból az egyszerűt csináljuk, akkor utána csalódás lesz a párnak is, hogy ez nem az, amit ők szerettek volna. Úgyhogy először mindig kicsit erőltetem őket. Aztán, mikor majd így tényleg az van, akkor... Igen, és ez így nagyon, nagyon vékony vonal az, amikor még nem készülnek ki, hogy Ricsi még mindig többet akar tőlünk, de és nem az van, hogy mi ezt nem tudjuk megcsinálni, de nem is az van, hogy ő akkor úgymond elengedte Ricsi, és akkor valami egyszerűt odarítja nekünk, és akkor hanem megtalálni ebbe igen, hogy feszíteni, de nem túl feszíteni. Igen, mert abból meg az is lehet, hogy aztán még nagyobb csalódás lesz. Igen, vagy, mert akkor... Vagy egy rossz érzés. Így van. Ezt azért stressz, meg kell minden. találni. Szóval nagyon sok a táncban, a tanításban, mindenben nagyon sok a pszichológia. Sok arra épül, hogy hogyan viselkedünk, hogyan viselkednek egymásról. Nem vagy hogy szokták ezt mondani, nem hiába kell egyetemi diploma, hogy egy profi tánctanár legyen, ahhoz diploma kell. Nagyon sok olyan esküvői tánctanár van, aki hát szalagavatóztam, jártam gyerekkoromban 3 évet, és akkor most tánctanár leszek. Tök jó, de nincs meg az a tapasztalata, ami kell. És hál' Istennek most már 1-2 észbe kapott, és elmegy még külön. Nekem is volt olyan tánctanár, aki azt mondta, hogy Ricsi, látom, hogy azért úgy a megjelenésed, meg minden így a múltad, utánam keresnek, és hogy egész jó vagy, azért nem szeretem fényezni magam. Nálam is van jobb, meg mindenkinél van jobb. Hát és meg ugye ez is azért szimpátia kérdése igen. is, hogy most kihez megy el, úgymond az ember nem csak azt nézik, hogy milyen táncos múltja van, meg milyen szakmai tehetség, meg stb., hanem hogy megvan a szimpátia, nincs meg a szimpátia, tőle akarok tanulni, vagy nem. Azért ez is sokat számít, nagyon. Hogy ez a szakmai kémia megvan egyébként. Így van, és átjön, vagy valami, és akkor eljönnek hozzám olyan tánctanárok, akik szeretnék továbbfejleszteni, és hogy még jobbak szeretnének lenni a szakmába. Most mondhatják azt, hogy miért csinálok magamnak konkurenciát, de az mindenkinek csak jobb, hogyha a tánctanárok is, az esküvői tánctanárok is minél képzettebbek, minél jobbak, mert minél jobb anyagot tudnak majd eladni a párjuknak, és minél jobbat fognak tudni kapni. Hát meg valahol ez egyébként kicsit egy ilyen hülye hozzáállás, mert mi sem vagyunk azok például így fotós videós szolgáltatóként, akik így rivalizálni akarnak a szakmai társainkkal, úgymond, mert
szerintem egy döntés nem attól függ, nem konkurenciának kell felfogni ezt az Így egészet, van. mert a pár döntése nem azon fog feltétlenül csak állni, hogy te szakmailag jobb vagy nem vagy jobb, vagy hogy így, hogy álltok így a két szolgáltató egymással, hanem inkább ez szimpátia alapján Így fog van. eldőlni, és egyébként meg azért legyünk realisták, te se tudsz minden párt elvállalni, meg mi se Így tudunk van. minden párt elvállalni, Így mert van. hogy van egyfajta kapacitás, amit még elbír az ember, emiatt vagyunk azért jó sokan a piacon, és Így az így van. egészséges és így jó, Így van. hogy megversenyeztetnek kvázi minket, és azt fogják Igen. kiválasztani, aki számukra a legjobb, és minden párnak ezt is javasoljuk egyébként, Így hogy van. szimpátia alapján döntsön elsősorban, mert ha az nincs meg, akkor gatya az egész Igen, akkor egyébként. nem olyan a közös munka. És nagyon sokan azt mondják, hogy az ár miatt döntenek, de nem az ár. Nem Nyilván csak az számít, ár, hogy ki igen. milyen árkategóriában dolgozik, de az már azért tükröz egy múltat. Mi az a gondolat, amit így javasolnál a pároknak, akik tánc tanárkeresés előtt, vagy tánc előtt állnak? Hát kérjenek be jó sok árajánlatot, és ők döntsék el, hogy hogy már egy árajánlat kiküldésében ki a szimpatikus nekik, hogy van egy első benyomás. Már amikor egy e-mail váltás van, vagy valami, és arra menjenek, és mindenki azt mondja, hogy hogyha kimondjuk, hogy esküvő, akkor minden dupla annyi. Esküvő is mink, dupla annyi. Esküvő haj, dupla annyi. Mindig a csajok szokták mondani. De nem az ára lényeg, hanem hogy amit érzel. Lehet, hogy egy drága tanár drága, és nem érzed a vibe-ot, de úgy gondolod, hogy hát biztos drága, akkor tudja, hogy jó. Vagy egy olcsó tanár, hát akkor lehet, hogy ő nem olyan jó. Ki kell próbálni. Az a baj, hogy ezt nem szoktak olyat csinálni, hogy mondjuk nálam elkezd táncolni, és utána egy másiknál fejezi be, vagy pont fordítva, másnál elkezdi a nyitótáncot, és nálam fejezik be, hanem nyilván amikor már eldöntik, akkor ez egy kész dolog, és akkor az már úgy fog megtörténni. Ezért az előzetesen, ha beszélgetnek velük, tegyenek fel kérdéseket, minél többet kérdezzenek, és hagyják ők is, hogy minél többet kérdezzenek tőlük, hogy legyen valami kép. És akkor ez utána egy kialakul. Meg ha beszélgetnek, van egy meeting, egy videós meeting, vagy valami, azért onnan már le tudják szűrni az emberek. Ki a szimpatikus, ki a nem. Ott már sok minden kiderül, mi is ugyanezt szoktuk mondani, van. úgyhogy talán ez legyen meg a szimpátia, a vibe, és érezzék magukat jól a szolgáltatóval, mert végső soron azért az a lényeg, hogy azt a pár hónapot, meg amit együtt fognak tölteni a szolgáltatóval, akkor az jól legyen. Így van. Eltelve az az idő. Köszönöm szépen a beszélgetést Én neked. köszönöm neked, nagyon jó volt, jól éreztem magam. Köszönjük, hogy velünk tartottatok, mentsétek le, osszátok meg, és persze kövessetek be minket. Írjátok meg kommentben, hogy milyen szolgáltatókra vagytok még kíváncsiak, hiszen további szolgáltatókkal jövünk, hogy az esküvőszervezés ne csak stressz, hanem élmény legyen. igentmondtunk.hu